Azért választottam indult tanfolyamát, mert nagyon érdekelt az, hogy ő hogyan vegyíti a jogát és az ajurvédát, mert szerintem ez a két dolog nagyon ikertestvérek egymással, és én ebben egy nagyon nagy különbséget találok a többi joga tanfolyamhoz képest, hogy ott nem kombinálják ennyire ezt a két dolgot egymással, és ez nagyon tetszik. Továbbá ugye ő még beleviszi a mudrák, bandák, pránajámák szerepét is, ami azt gondolom, hogy így komplex, és így azt gondolom, hogy Magyarországon nincs olyan képzés, ahol ezt ilyen komplexen megkaphatnánk. Úgyhogy ezért javaslom mindenkinek. Tehát ami a legjobban tetszik ebben a képzésben, az maga a hangulat, tehát hogy egy hihetetlen pozitív környezetben nagyon kellemes induló személyisége, ahogy átadja ezt a tudást, és másrésztről azért ajánlanám másoknak nagyon ezt a tanfolyamot, mert itt olyan tudást és olyan tanítást kapunk, amit szerintem máshol nem igazán. Tehát, hogy abszolút hiteles forrásból, abszolút érthetően és nagyon megemészhetően kapjuk meg azt a tudást, amit szerintem nagyon sokan keresnek. Én azért ajánlom a képzést, mert én nagyon sokat tanultam arról, hogy a saját testem hogy működik. Tehát ezt mindenkinek nagyon tudom ajánlani, hogy az energiaáramlásról, a pránákról és minden egyébről sokat tanul, amellett, hogy kiváló jogaoktató lesz belőle, ha elég sokat gyakorol.